Vár közepén állok, körbevesznek a pucérjányok, körbevesznek, jól levesznek a rosszak. Már reggel van, de én várok, körbevesznek az ütőszerszávak, körbevesznek, apukát várjuk a rosszat. Vár közepén állok, mancikámtól nagyon parázok, mert ha rájön, nem várhatok csak rosszat. Apukám, gyere, csak úgy oda vágok, hogy megzápulnak a tojások, csak álmok lesznek a pucérjányok a rosszak. Erős vagyok és bátor, a pusziktól ég az arcom, némi betegséget csak nem kaptam. De nem adom fel, tudjátok, a sógornál majd vigasztanálok, ott eddig mindig jól megkaptam. Az ajtó előtt állok, mancikámtól megértést várok, mert a sót egy cseppecskét megnyaltam.